Tessék, itt vannak a csapágyak. Sziasztok! Ez a mögöttem lévő piros Mazda olajnyomás problémával jött hozzánk, viszont már járt a műhelyben, akkor más volt a probléma, ezt is majd elmondom, vagyis elmondhatom most is, szóval akkor turbó hibás volt, le volt neki szakadva, törve a turbó vészgéten a tányérka, ekkor kicseréltük a turbót, de majd megmutatom, hogy mit írtunk még neki fel a diagnosztikán. Szóval itt van az első alkalom, amikor jött a kliens hozzánk, és ahogy látjátok, ahogy mondtam, két hibakódja volt. Az egyik az olajnyomása, a másik a DPF regenerációjára panaszkodott, hogy túl sűrű volt. Szintén a turbónak ez a wastegate tányérkája, ez le volt törve. Azt is megjegyeztem, hogy valaki már dolgozott a motoron. Az olajszint akkor viszont alacsony volt, a szelepfedél szivárgott, és úgy vettük észre, hogy a főtengely szimmering is szivárog. Odaírtam megjegyzésbe, hogy simán lehet, hogy a vesztengely kopott, és szintén írtam, hogy a hibakód azért is lehet, hogyha az injektorok, szóval a P243C hibakód, az az injektorok véget is lehet, de ezt csak akkor tudjuk megerősíteni, vagy kizárni, hogyha a turbó ki van cserélve, mivel a motornak, az autónak kellett először, hogy rendesen működjön, és majd utána tudjuk ezt tovább vizsgálni, szóval ezután visszahozta a turbócserére az autót, ezt is megmutatom, hogy mit írtam utána oda jegyzetekbe. Szóval turbócsere után a DPF még szintén gyorsan telítődött, ekkor már írtam neki, hogy igen, nagy valószínűséggel a porlasztók lesznek a ludasak. Szintén az is lehet a probléma, hogy el van dúlva a DPF hamuval, de hát nagyon nagy valószínűséggel a porlasztók miatt telítődik túl gyorsan a DPF, és akkor, ha megnézitek, akkor még 120 kPa volt neki az olajnyomás alapjáraton. Most viszont visszajött olajnyomás problémával, hozzáteszem, hogy már a legelső alkalomkor olajnyomás hibakódja volt eltárolva a motorvezérlőben. Természetesen ezt jeleztük a tulajnak, szóval visszajött a tulaj, úgyhogy megnézzük, milyen hibakódok vannak most eltárolva, és megnézzük utána az élőadatos értékeket. A tulaj azt mondta, hogy a mai nap folyamán, ahogy hozta az autót, nem csak az olajnyomás hibakód jött elő, vagy hibalámpa, hanem a motor hiba is előjött, a check engine. Leszkenneltem, megnéztem, milyen hibakód van rá, és a P0401-et dobta be, szóval az EGR szelep levegő áramlására panaszkodott, ez a hibakód, szóval megnézzük, hogy ezek jelen vannak-e, és hogy mit tudunk észrevenni az élőadatos értékekből. Az autóban 110 000 mérföld van, és akkor nézzük meg a hibakódokat. Jelenleg egyetlen hibakód van, a P06DE, és ez a mágnes szelepre panaszkodik, ami az olajnyomást szabályozza, viszont a tulaj elmondta, hogy ezen felül még egy hibakód, vagyis inkább még 2 hibakódja volt utoljára, a P05FF hibakód, ami szintén olajnyomással összefügg, vagy olajnyomással kapcsolatos hibakód, és a P0401-es hibakód, ami pedig a Cox lerakódásra utal az EGR és a szívó rendszerben. Elvittem az autót tesztkörre, hogy üzemmelegre hozzam a motorolajat, és ahogy láthatjátok, a hibaüzenet már ki is jött a tesztkör alatt, és nézzük meg, milyen az olajnyomás. Én már előre kiválasztottam 3 értéket, és amint az előző videókban is szoktam magyarázni, srácok, ezek a Mazdák 2 lépcsős olajnyomás szabályzással működnek. Itt láthatjátok ezt a mágnesszelepet, a szolenoidot, ami szabályozza az olajnyomást a motorokban, és ahogy láthatjátok, most 0%-on működik, ami azt jelenti, hogy engedi maximális olajnyomással működni a motort. Amikor nem vált át még a mágnesszelep, akkor ilyen 55%-os tartományban működik, és ilyenkor kisebb az olajnyomás, így viszont ráengedi az összes olajnyomást, ami csak létezik a motorban. Mikor elér egy bizonyos hőmérsékletet, ez autónként változik. Én azt vettem észre, hogy ilyen 84 foktól már valamelyik autó átvált, de valamelyik csak 90 foknál, valamelyik 94 foknál, és ha megnézzük az olajnyomást, hát nagyon gyengúsz, 80 kPa 86 fokos olajhőmérsékletnél, ennek, srácok, ideális esetben 140 kPa-nak kellene lenni. Nem is fogom ittend gázolgatni a motort magasabb fordulaton, hogy megnézzük, milyen az olajnyomás. Ezt meg tudom erősíteni, hogy ez nagyon szar minden esetre, szóval már is kezdjük a szerelést, az operációt. Amint láthattátok, a P0401-es hibakód az nem volt jelen,
nem baj, a tulaj egyébként ezt most nem is szeretné megszereltetni, ő kizárólag azért jött, hogy az olajnyomás problémát oldjuk meg. Szóval mit fogunk ilyenkor tenni? Leszereljük, leszedjük az olajteknőt, és megnézzük az előszűrőt, hogy el van egyáltalán dugulva, és ha el van dugulva, akkor mennyire van eldugulva. Szintén leszedjük a szeletfedelet, és megnézzük, hogy kifújnak-e, vagy kifújtak-e a porlasztó tűzkarikák, szóval ezt fogjátok most láthatni. Az első, amit megnézünk, az olajszint, és ahogy láthatjátok, az olajszint magasabb a kelleténél, itt van a maximum, és már az X-nél van félúton. Már is elmondom, hogy ez mit jelent. Lekerült a szelepfedél, levettük az olajzót is, és ha megnézitek, a vesztengely az nincs elkopva, és egyébként maga a hengerfej a szelepfedél alatt nagyon szépen néz ki, nagyon ilyen sárgás, bronzos, aranysárga színű, az azt jelenti, hogy sűrűk voltak az olajcserék, és a porlasztó tűzkarikák sem fújtak ki. Na de akkor mitől van mégis olajnyomás problémája az autónak? Ezt már is elmagyarázom, de előtte megnézzük a porlasztó tűzkarikákat. Nem azt mondom, hogy világbajnok kinézetük van, ha megnézitek, ez a porlasztó tűzkarika és ez már biztos elkezdett kifújni, de még kox nem termelődött maga a porlasztó lyukak körül vagy köré a hengerfejben, így nem ezek okozták az olajnyomás problémát, de már is megmutatom nektek akkor az előszűrőt is. Levettük olajpumpástól az előszűrőt, és remélem kamerán látni, hogy nincs eldugulva. Levettünk két csapágyat is, a 2-es, 3-ost is, és így néznek ki a csapágyak. Ezen viszont már elég jelentős a kopás mértéke, szóval ezek mindenképpen cserések. A DPF túl gyakori regenerációja olaj mennyiség növekedést eredményezett, és ezt úgy érte el, a DPF ugye amikor elindítja a regenerációt, ehhez neki üzemi hőfokra kell jönnie, ez ilyen körülbelül 700 Celsius fok környékén van, és hogy ezt elérje, extra üzemanyagot fecskendez kipufogó ütemkor az égéstérbe, szóval ez az extra üzemanyag a gyűrűk mellette szépen le tud jutni a karterbe, az olajba, és felhígítja az olajat, ezáltal gyerekek hígul az olaj, és csökken az olajnyomás, és amint láttátok, itt is nagyon közel volt maga az olajszint az X-hez, szóval 110 akárhány ezer mérföldnél még nem fújtak ki a porlasztó tűzkarikák, az eredetiek voltak benne, a vesztengely sem kopott, mégis alacsony az olajnyomásunk. Nagyon nagy valószínűséggel a porlasztók azok tönkrementek, sajnos ezek cserések lesznek, vagy már cserések is, ugye ez véget regenerál a DPF túl sűrűn, túl gyakran, és ez is okozta az olajnyomás problémát. Ez egy elég ritka eset, nem ez a gyakori, nem ezt szokjuk tapasztalni, sokkal inkább azért van az autóknak olajnyomás problémája, mert a porlasztó tűzkarikák kifújnak, és ezek ugye ez a kox, ami termelődik a porlasztó lyukak köré, ez szépen lemosódik a vezérlésburkolaton keresztül, és eldugítja majd az előszűrőt, de itt most nem ez történt. Szóval ilyen is van, ezt is beszerettük mutatni, és most ilyenkor mi a teendő? Természetesen kicseréljük a porlasztó tűzkarikákat, az előszűrőt nem kell, a csapágyakat, a hajtórút csapágyakat, azokat viszont ki kell cserélni, utána ezt jelezzük a kliensnek, és sajnos nagyon nagy valószínűséggel porlasztó csere várható, vagy fog kelleni az autónak. De majd miután kicseréltük a porlasztó tűzkarikákat, visszaragasztottuk a kartert, feltöltöttük az olajat, utána is elviszem tesztkörre, és az olajnyomásnak javulnia kell, mivel a megfelelő olajszint lesz az autóban, vagy olajmennyiség. Így, ha minden igaz, akkor az olajnyomásnak jónak kell lenni, de ezt majd megnézzük a tesztkörön. Elkészült az autó, összeszereltük, és most viszem tesztkörre. Szóval kireszeteltem pár értéket, és ezeket az adatokat választottam ki, ezeket fogom nézni a tesztkör alatt. Ugye a megtett távolságot az utolsó regeneráció óta, olajnyomást, és hogy hogyan gyülemlik a részecske magában a részecske szűrőben. Körülbelül megyek ilyen 20 mérföldet, azaz ilyen 30-40 km körül, szóval 12 mérföldig fog tartani, még elkezdi és be is fejezi a regenerációt, és utána erre még megyek rá ilyen 10 mérföldet, és megnézem, hogy mennyire gyülemlik fel maga a részecske, vagy a részecske tartalom a DPF-ben.
Előre tippem szerint ez eléggé jelentős lesz, de majd meglátjuk ezt a tesztkör után. Visszajöttem tesztkörről, de sajnos nincsenek jó hírek vagy jó eredmények. Ha megnézitek, 1,5 kilométert telt el az utolsó regeneráció óta, és a DPF-nek a részecske telítettsége elég magas, 4,79, szóval a kért értéket nem tudom lejjebb vinni, és nem is egy regenerációt csinált az autó, hanem 2, szóval először elvittem, mert befejezett egy regenerációt, nagyok voltak az értékek, kireszeteltem még egyszer, utána regenerált még egyet, és nem tudom lejjebb vinni a kért értéket, mint 4, valamennyi, szóval hát tippeim szerint, nagyon erős tippeim szerint a porlasztók szarok, viszont van itt más probléma, valaki lehet már észrevettem, az olajnyomás, ugyanott vagyunk, ahonnan kezdtük lényegében, szóval ilyen 100 kPa körül, nem egész 90 fokos olajhőmérsékletnél, erre majd kitérek, de most jelenleg röviden annyit, hogy sajnos kopott a motor belülről, és sajnos motorgenerál kell neki, vagyis ami azt takarja, hogy szét kell húzni a motort félbe, és kicserélni a főtengely csapágyakat is, mivel nem csak a hajtórúd csapágyak voltak megkopva. Szóval mit láthattunk? Térjünk ki először a DPF-re és annak értékeire. Az utolsó pár videóban szintén DPF problémás autókkal foglalkoztunk, és ott láthattátok, hogy a részecske telítettség mennyire megy vissza a DPF-ben a tesztkörök után. Volt rá példa, hogy 20 km után ez az érték 0,5 g/literen volt, utána volt olyan érték is, hogy 0,09, szintén 20 km után, és ahogy ezt láttátok ezen az autón, 1,5 km után még mindig 4, valamennyin volt, ami azt jelenti, hogy nem tudja magát teljesen kiregenerálni a DPF. Ez lehet attól is, hogy el van hamuval telve, ugye a hamutól nem tud megszabadulni, egyetlen megoldás van, ha visszafelé kimosod, akkor tud megszabadulni a hamutól. Igen ám, de többségében akkor szoktak ezek a problémák jelentkezni, a tünetek, hogyha a turbo vagy az injektorok, a porlasztók rosszak. A mi esetünkben ugye kizárhatjuk a turbót, mivel azt már cseréltük neki, viszont a porlasztók nagyon nagy valószínűséggel rosszak. Ugye lehetett látni, hogy magas is volt az olajszint, ami arra utal szintén, hogy a regeneráció nagyon sűrűn fordul elő, a DPF gyakran regenerál, és sajnos ez miatt hígul is az olaj, és akkor így kitérhetünk, vagy átvezethetjük az olajra is. Nem tudni, hogy mióta regenerál neki sűrűn az autó, mennyi ideje, lehet ez nap, hét, hónap, év, ezt nem tudjuk, viszont nagyon úgy néz ki, hogy sajnos elég régóta, mivel ott láthattátok, kicseréltük a csapágyakat, meg fogom mutatni még egyszer, hogy néznek ki, kicseréltük a hajtókar csapágyakat, és az olajnyomás még mindig rossz, alacsony, szóval 100 kPa-on vagyunk, ilyen minimum 140 helyett, ami azért barátok közt is ilyen 0,4 bárnak tehető ki, szóval az olajnyomás alacsony. Ott a probléma, hogy valószínűleg nem csak a hajtórúd csapágyak vannak, vagy voltak megkopva, hanem még jelenleg a főtengelynek a főcsapágya is meg vannak kopva. Ezeket ki kellene cserélni, a főtengelyt meg kellene polírozni, hangsúlyozom polírozni, és nem köszörülni. Szóval értitek, ez már megint motorgenerál kategória, meg lehet úgy oldani természetesen, hogy nem választod el a hengerfejet, csak motorforgatón kiveszed a főtengelyt és csapágyat cserélni, és ezen felül az autónak még szüksége van koksztalanításra, mert a szívótorok az el van dugulva, és nagyon nagy valószínűséggel 99%-ra 4 új porlasztóra is szüksége van, mivel ez okozta valószínűleg a problémát elsősorban, szóval a porlasztók pisikáltak, és így hígították az olajat, majd ez csökkentette az olajnyomást, és az autó ezt jelezte, ezt mindenki eldönti, hogy mennyire időben, mennyire nem, de sajnos ez a helyzet. Akkor nézzük meg még egyszer a csapágyakat. Tessék, itt vannak a csapágyak, és láthatjátok, hogy némelyik jobban meg van kopva, szóval ez és ez. Ezek a felső csapádcsészék, ugye felülről kapja az ütést, és az a terheltebb oldal, így azok kopnak először, és hát nem tudom, eléggé meg van kopva. Sajnos ez nem segített, maga ezeknek a cseréje nem segített az olajnyomás problémán. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy az autó nem lett jó, nem lett sikeres a szerelés.
Kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy ti mit csináltatok volna mondjuk a tulajhelybe, vagy a mi helyünkben. Ugye az autó először törött turbo wastegate lapáttal jött, azt mindenképp ki kellett cserélni, hogy az autót visszahozzuk legalább gyári állapotra, hogy tudjon működni. Már akkor jeleztük neki, hogy jelen volt az olajnyomás probléma, vagy a hibaüzenet az olajnyomásra, és hogy a DPF nagyon gyakran regenerált, és ugye vezette az autót durván ilyen fél évig, és most jelzett, hogy szeretné megoldani, vagy kivizsgálni, vagy jobban utána menni az olajnyomás problémának. Most ezt tettük, levettük az olajteknőt, megnéztük a szelepfedél alatt a dolgokat, és ahogy láthattátok, minden szép, viszonylag szép tiszta volt, nagyon tiszta volt, szóval olajcsere sűrűn volt. Sajnos ez hát nem volt így sem elég, mivel a porlasztók gyorsabban küldték tele üzemanyaggal az olajat, így az nagyon nagy valószínűséggel gyorsabb ütemben hígult, és olajnyomás veszteséget tudott okozni, úgyhogy sajnos, amit mondtam, motor generál szükséges, és szintén valaki már dolgozott rajta, mivel a vezérlés burkolat is meg volt bontva, ezt is egyébként jeleztük már az első diagnosztikán, hogy észrevettük, hogy az autón már dolgoztak, valaki már hozzányúlt, ami egyébként ez nem baj, nincs ezzel semmi probléma, de mi ilyeneket is nézünk, hogy tudjuk, mire számítsunk körülbelül. Nem azt mondom, hogy valamit elrontottak, ilyenről szó sem volt, csak valamit már csináltak rajta. Szintén elmondanám, hogy miért nem jó ötlet, vagy miért nem helyes megoldás vastagabb olajat tenni, vagy magasabb viszkozitású olajat tenni. Szóval 5V30-at használnak ezek gyárilag, és ha mondjuk tennél bele 5V40, vagy 5V50, 5V60-at, ugye amikor felemelkedik az olaj, hogy akkor magasabb legyen a nyomás. Igen, a nyomás magasabb lenne, viszont az olaj nem jutna el olyan helyekre, vagy azokra a helyekre, ahol szükséges, így vesztene a kenésből a motor. Úgy képzeld el, hogy képzelj el egy pohár vizet magad mellett, és mondjuk egy pohár nutellát, mind a kettőt mondjuk szobahőmérsékleten, és képzeld el, hogy kanalaznod kell őket, szóval a vizet gyorsabban tudod kanalazni, gyorsabban tudod a szádba tenni a kanalat, mint a nutellát szobahőmérsékleten. Ez azt jelenti, hogy kisebb az ellenállása, így ugyanannyi idő alatt több mennyiséget tudsz a szádba tenni mondjuk vízből, mint nutellából. Szóval amit te csinálnál, hogy a vizet lecserélnéd nutellára, igen, természetesen az ellenállás nagyobb lenne, mivel nehezebben tudod kanalazni, szóval nagyobb az ellenállás, nagyobb a nyomás, viszont kevesebbet, vagy ugyanolyan idő alatt kevesebb mennyiséget tudsz a szádba tenni, és ez itt a probléma, hogy ez jelenti azt, hogy nem jut el az olaj oda időben olyan helyekre, ahol kell. Ezt hozzáteszem, és leszögezném, hogy nem szakszerű magyarázat, hanem ez laikusoknak adott magyarázat, átlag embereknek, hogy nagyjából hozzávetőleg megértsék, hogy mi is a probléma, és miért nem a vastagabb olaj a megoldás ilyen esetekben. Ezt is beszerettük volna mutatni, hogy létezik ilyen is, van ilyen, történik ilyen is. Sajnos átadjuk most az autót a tulajnak, természetesen vele is közöljük a nem túl jó hírt. Mit fogunk neki javasolni? Ugye két opciója van igazából, vagy megcsináltatja rendesen, de az nagyon-nagyon sok pénz lesz mindenképpen, vagy pedig nem az, hogy sűrűbb olajat rak bele, hanem sokkal gyakrabban, sűrűbben cseréli az olajat, mondjuk ilyen 3000 mérföldenként, 5000 kilométerenként. Ez nem helyes megoldás, de így sokkal olcsóbban kijön hosszú távon, és tudja használni az autót, de hozzáteszem, hogy ez nem a helyes megoldás, és nem lesz jó. Viszont költséghatékonyság szempontjából ez a legolcsóbb. Esetleg aki azt mondaná, hogy megnézhettük volna az olajfiltert, igen, természetesen meg is néztük. Nagyon-nagyon minimális fém van benne, hogy ti is láthattátok, ez az egyik dolog, és a másik dolog, ember legyen a talpán, hogy aki megmondja, hogy ez most hajtórúd csapágynak a kopadéka, vagy esetleg a hajtórúdnak és a főtengely főcsapágynak az együttes kopadéka. Szóval igen, sajnos azt kell mondani, hogy ez azért egy próbálkozás volt, esély volt rá, hogy megoldja a problémát, de ugyanúgy ott volt a lehetőség arra is, hogy bukásra lesz ítélve ez a művelet, viszont a bácsi így szerette volna, mivel hát ez volt a legolcsóbb megoldás, ha megoldja, akkor szuper, boldog, ha nem oldja meg, akkor sajnos itt vagyunk most, ahol a part szakad. Szóval ez a videó ennyi lett volna, köszi szépen, hogy megnéztétek, további szép napot, sziasztok!